tárlap megnyitónkon, késő délutáni tárlap megnyitónkon. Október 18-a a Magyar Festészet napjaként számon tartott jeles napunk, 2002-ből beindult civil kezdeményezésre, és hát az idén igazából első alkalommal csatlakozunk mi is ehhez az eseményhez, mégpedig nem is akármivel, hanem Barót Jeles festőművészének az alkotásaival. Bodosi Dániel munkáit láthatják most a falakon. Egy olyan képzőművésznek a munkáit, aki ugyan Erdővidéken nagyon ismert, itt vidékünkön, Felsőáron-széken talán kevésbé, ugyanis ez a távolság úgy tűnik, hogy ez idáig áthidalhatatlan. Az intézmény igazgatójának köszöntőjét követően a bodosi képeit Jánó Mihály művészettörténész méltatta. Bodosi Dániel festményein az égi, éteri magasságban alázuhanó széles színfüggönyök, dobogó leplek között zajlik a végtelen természet, és benne a kicsi, törékeny ember, drámaian mély, vagy olykor sziporkázva a vidám színjátéka. Bodosi Dánielnek a festményei nem voltak a városunkban bemutatva. Baróti születésű, a múzeumunk alapítója Ince László is baróti születésű. Hát véletlen lehet, hogy még nem mutatkozott be a városunkban, de nagyon kellemes véletlen. Ez az egyik ok, amiért bemutattuk a festményeit. A másik ok az a múzeum szolgáltatásából is ered. Helytörténeti múzeum vagyunk, a helytörténethez úgy hiszem hozzátartozik a szellemi kultúra is, így a képzőművészet. A harmadik pedig a munkák aktualitása adja. Úgy hiszem, hogy Bodosi amellett, hogy egy tájra rávilágít, olyan univerzális és egyetemes értékeket tartalmaz, amelyek korszakokat áthidalva igazságokat fogalmaznak meg. Bodosi Dániel munkáival már többször is találkoztam. Kiváltságos helyzet volt az, hogy első kézből megismerhettem a művész hagyatékát a volt műtermében, és meg is gátolt, vagyis nehéz is volt válogatni belőle. Mivel minden munka megállja maga helyét, így próbáltam összképben gondolkodni. Így a múzeum kiállítótere egy folyósó és egy nagyobb terem. A folyósó az maga a folyamatáról szól, végigkövetjük a festő stílusának alakulását az arcképeink keresztül, és két tájkép azonos témát megjelenítve, a legelőször állatokat, mutatja be, hogy a 60-es években hogyan vizsgálta felül magát a festő, és stílusbeli újításokat alkalmazott, a levegőperspektívát, a szaggatott, spaklival felvont színskálát, úgyhogy ez a folyamat a folyosóban, a nagyterem az igazából 4 témát, 4 falárban mutatja be. Balról az erdővidéki táj, háborítatlan, léte látható, jobb oldalt egy konfliktus jelenik meg, az emberi igazságtalanság, amire igazából a főfal válaszol. Ott a lenyugvó napok közt látjuk, ahogy Jézus emelkedik, és ez igazából a hitre világít rá, amelyek számos bodosi munkából sugároznak. És az ablakok között fénylenek azok a szimbolikus munkák, amelyek a béke és a szeretet kifejezői. Az eredeti cím az Erdővidéki fénykoszorú, és Oscar Wilde-tól van az az idézet, hogy Londonban addig nem volt köd, mint a festők, és a költők észre nem vették annak a titokzatos benyomását, és arra szeretném volna rávilágítani, hogy gyakran a magas röptű gondolatok elsiklanak a művészet haszna felől, ami igazából a valóságunkat szépíti meg. De megismerve jobban az életművet, annyi igazságot találtam benne, ami a szakralitásból ered, így a kiállító térben is nagyobb területet szerettem volna nekik szolgáltatni. Pilinszky János mondja, hogy az imádság ott kezdődik, ahol a tények véget érnek, ahogy a művész munkája is. Ezt abszolút érzem a Bodosi Dániel festményein is. A megnyitót Józsa Irén nyugalmazott tanár által előadott versek tették színesebbé. Darvas Anna Mária a család nevébe köszönetet mondott a résztvevőknek,
valamint a múzeum vezetésének, hogy befogadták a tárlatot. Az intézmény képtárának adományoztak egy Bodosi Dániel festményt. Dimény Attila megköszönte a felajánlott munkát, ami az 571. a sorban. Minden imádkozó ember az evangéliumi atyai ház ajtaján kopogtat, mivel egyedül ennek ablakából nyílik kilátás arra, ami van, és úgy, ahogy az van. Elmélyült imájában az ember, ha csak egy pillanatra is újra és újra jónak látja a teremtést, ahogyan az Isten is jónak találta. S gyötrelmes életünk, épp ez a keserves, már Sziszifuszi küzdelme a legfőbb reménysége is, hogy egyszer a tényeken túl megérkezünk a teljes és végleges realitásba.